Itt egyből, hát nincs kinek adni egyből. Állnak mind a két emberünkön. Szép nagy ez a 9-es. Meg ez a másik Petya embere is szép nagy, meg a 9-esük is nagy. Szép Orgeli. Közé esetünk, ott van meg. Megállítják. Az ápol, jóval benne kapott. Hogy Bencét rúg rá Bálint! Színárnak! Nem kell erősen! Miért nem adtad be? Nem fog kimenni Bálint! Miért nem játszol azzal a labdával? Petya, fordulj már meg! Hát kirúgja el addig! Gyere érte! Szép! Petya, gyere vissza a labdáig! Kerüljük már ki azt! Indulj meg! Spinyó bele! Igen! Majd most! Itt a hajdónál segíteni. Ő erős. Ári! Ne kellett volna rúgni, ne kísérjek, elveszik! Menjél! Gyere, állj ki, Máté, állj ki! Szép! Nyugi! Menjél, menjél! Állj, állj, állj! Menjél, Máté, menjél! Bence, menj a kapus elé! Menjél! Menjél le a kapufához! Bence! Menj le a kapufához! Bence, menj a kapus elé, Bence! Itt rúg rá! A kapu előtt essen le! Erre nem vagyunk felkészülve. Menjél, Máté! Máté, menjél földte! Máté! Elég ügyes ezek 2003-asok, ezek nagyon ügyesek ezek a zöldek. Menjél vele! Állj elé! Állj elé! Ne fogjatok kettet! Menjél, Máté, most menjél! Tedd le! Márci, miért álltál meg? Menjél! Nagyon jó ez az zöld. Szép, vigyed már! Menjél! Bepassz a hosszúra! Gól!
Szép volt, Máté! Gyönyörűen csináltad. Ilyet nem berúgni.